Te Julcsi! Azt tudtad, hogy a világon elsőként 1791-ben Franciaországban a nagy francia forradalom idején törölték el a férfiak közötti kapcsolat büntethetőségét? Tényleg? Aha, és mondok még mást is. Ekkor jött létre a világ első olyan szervezete is, amely a homoszexuálisok jogaiért küzdött. Egy röpiratú, a Szodoma gyermekei a Nemzetgyűlésben arra hívta fel a figyelmet, hogy a melegeknek és leszbikusoknak össze kell fogniuk a heteroszexuális elnyomás ellen. Mert mit jelent szerelmünk? Mindent. És mit szabadott idáig érte tennünk? Semmit. Mit kívánunk? Hogy legyen valami. Julcsi, azt tudtad, hogy bár már az ókori görögök és rómaiak is írtak meleg témájú műveket, a modern melegregény a 19. században született meg. Augustus, német herceg írta az első olyan irodalmi művet, amelyben meleg szerelmes párral találkozhatunk. Az Egy év Árkádiában, Kilenion, az év mindegyik hónapjára szolgál egy szerelmes történettel az ókori Hellászból. És az egyik fejezetben egy férfi párról olvashatunk. Az első amerikai meleg témájú regény pedig Bayard Taylor alkotása, a József és barátja, egy pennsylvániai történet című regény. 1870-ben jelent meg, egy 20 éves farmer és egy nála valamivel idősebb férfi romantikus kapcsolatáról szól. 1896-ban jelent meg a világ első meleg újságja, a Der Eigene. Jelentése egyedi különleges. A korai homofil mozgalom termékét Németországban egészen 1933-ig futtatták. A lapot Adolf Brand író adta ki, elsősorban azért, hogy feltámassza a görög homoszexualitás kulturális modelljét. A lapban híres írók és képzőművészek is publikáltak, többek között Thomas Mann. 1908-ban jelent meg az első meleg témájú magyar regény Guti Soma tollából. Tuzár detektív nyomozásait bemutató sorozatának 4. kötete Homoszexuális szerelem címmel jelent meg. A történet apropóját egy nagy port kavart németországi persorozat, a Harden-Eulenberg affér adta. Ugyan a regény egy gyilkosság történetét dolgozza fel, de képzeld, a szerző meglepően haladó álláspontot képvisel a homoszexualitás megítélésével kapcsolatban. Ismerte a kor orvosszakértőinek véleményét, és kritizálta azt a gyakorlatot, amely az azonos nemű kapcsolatokat börtönnel fenyegette. Száz éve készült az első egyértelműen meleg témájú filmalkotás, más, mint a többiek címmel. Az 1919-ben bemutatott filmet Richard Oswald rendezte, és elkészítését annak idején még a Német Szociáldemokrata Párt is támogatta. A történetet egy meleg hegedűs és tanítványa szerelme ihlette, ám a főhőst megzsarolják, ami végül tragikus következményekkel jár. A film egyik forgatókönyvírója és egyben szereplője is az a Magnus Hirschfeld, aki a kor egyik legismertebb szexológusa és a Szexuáltudományi Intézet megalapítója. 1930-ban hajtották végre az első dokumentált nemi helyreállító műtétet Lili Elbe, dán festőművészen. Ő egyébként házasságban élt, ezt azonban a nemváltás miatt felbontották. Az orvosi beavatkozásokra egy dresdai klinikán került sor. Az eset hatalmas szenzációnak számított, még a magyar sajtó is beszámolt róla. Lili pedig Férfiből nővé címmel emlékiratot is írt. A bátorságnak azonban megvolt az ára. Az orvosi módszer akkoriban még kísérleti stádiumban volt, és a mélybeültetés miatt fellépett komplikáció egy évvel később Lili Elbe életébe került. I'm gonna call you Lily. I want to sketch you. Lily. We should go out tonight. Give them something different. Lily. You're exquisite. Az első amerikai leszbikus szervezet a Bilitis lányai volt. A szervezetet 1955-ben San Franciscóban alapította Phyllis Lyon és Del Martin, 3 másik leszbikus párral karöltve. A céljuk az volt, hogy a bárokkal szemben alternatívát kínáljanak a leszbikus és biszexuális nőknek, akik a férfi központú homofil szervezetekben sem igazán tudtak érvényesülni. A szervezet a nevét Pierre Louis, francia költő leszbikus témájú Bilitis verseiről kapta.
Abilities lányai találkozókat szervezett leszbikus és biszexuális nőknek, érzékenyítő programokat tartott a segítő szakmák képviselőinek, közreműködtek a feminista mozgalomban, és egy újságot is adtak ki, The Ladder, vagyis Létra címmel, mely 17 éven keresztül jelent meg. Az első Pride felvonulásokat azért rendezték meg, hogy megemlékezzenek az egy évvel korábbi Stonewall lázadásról, melynek során a New York-i Christopher Street-en található Stonewall Inn bár közönsége visszavágott a rendőröknek. Majd napokig tartó utcai harcok következtek. 1970. június 27-én Chicagóban tartották az első Pride felvonulást, egy nappal később pedig New Yorkban, Los Angelesben és San Franciscóban is. A New York-i felvonulást az Oscar Wilde Memorial Bookshop tulajdonosa, Craig Rodwell lakásából szervezték. A június 28-ai felvonuláson pár százan indultak csak el, de később olyan sokan csatlakoztak a felvonulókhoz, hogy végül több ezres tömeg érkezett meg a Central Parkba. ...1982-ben mutatták be az első leszbikus témájú magyar filmet, Egymásra nézve címmel. A film a leszbikus Galgóci Erzsébet Törvényen kívül és belül című kisregénye alapján készült. Az egyben 56-os vonatkozású film főszereplője az újságíró Éva, aki beleszeret kolléganőjébe, Líviába. Mag Károly, a film rendezője 2 lengyel színésznőt szerződtetett a főszerepekre. Egyiküket, Jadwiga Jankowska-Czeslakot, a Cannes Filmfesztiválon a legjobb női alakítás díjával jutalmazták, de a rendezőt is jelölték Aranypálmára. ...1989-ben indult, kezdetben szamizdat kiadványként a Mások című magazin, az első magyarországi LMBT újság. A Homérosz Egyesületből kivált 2 újságíró, Takács Bence Gábor és Láner László vezetésével. Házi sokszorosításba készült az első 3 próbaszám, melyet korabeli szórakozóhelyeken terjesztettek. 1990 tavaszán az első szabad választásokon induló pártokat is megkérdezték, hogyan vélekednek az LMBT emberekkel kapcsolatban. 91 áprilisától pedig az újságosoknál is kapható volt a Mások. Utolsó száma 2008 júniusában jelent meg.